Kisvárda városa nagy léptékben fejlődött az utóbbi időkben. Leleszi Tibor polgármester a Szerdai 35 perc című műsorunkban elmondta. A beruházások értéke területenként meghaladja az 1 milliárd forintot, amelyek kormányzati támogatásból, pályázatokból és uniós forrásokból valósulnak meg. A polgármester hozzátette, a város nagy hangsúlyt fektet a turisztika, a kultúra és a sport fejlesztésére is. Indul a strandnak egy részleges nyitása, azt követően nyilvánvalóan a sportkomplexumoknak a átadása hamarosan, bízom benne, hogy a Ferencváros elleni labdarúgó mérkőzés már az új stadionban fogjuk játszani. Mellette pedig egy nagyon komoly filmpark díszletváros épül, ami rohom léptekkel, ami szintén egy családok számára ad majd egy nagy lehetőséget, akár azzal, hogy bemutatókkal, kaszkadőrképzésekkel, tehát felsorolni is nehéz, olyan sok területen próbálunk innovatív módon előrelépni, hogy vonzzuk oda a családokat, fiatalokat. Megépült a szállodánk, tehát ez is azt jelenti, hogy most már el tudunk helyezni embereket, több napon keresztül tudjuk őket Kisvárdán tartani. A polgármester hozzátette, 150 embernek ad majd munkahelyet az Éticsiga feldolgozó és Mirelit tésztagyár, amit augusztus közepén helyeznek próbaüzembe, valamint a Master Good is bővíteni a kapacitását a városban. Elmondta, az is cél, hogy ne csak Kisvárda legyen a központban turisztikai szempontból, hanem az egész térséget fejlesszék, és minden évszakban érdemes legyen a környékre látogatni. Én azt hiszem, hogy igyekeztünk úgy kialakítani közösen a beruházásokat, hogy minden területen legyen olyan lehetőség, lesz olyan nyilván, mint csak nyára koncentrálódik a strandon. De a szálloda miatt wellness lehetőségekkel, ez már több hónap, akár egész évben, a Cinema Aqua, a filmpark, az pedig azt kell, hogy mondjam, aztán 8 napon keresztül szintén lehetőséget teremt. Nem beszéltem a várnak a teljes felújításáról, ami mind szintén kulturális lehetőséget biztosít, tehát színházi előadásoknak a megtartása, azon kívül pedig olyan bemutatók, installációk, ami egész évben vonzza a nagy közönséget. Leleszi Tibor kiemelte, Kisvárdának fontos, hogy a fiatalok szívesen maradjanak a településen, illetve hogy a város mindenki számára élhetővé váljon.